most akkor halljuk a választ Németh Nyiba Sándortól, hogy mennyit ér a földi lét. Szép napot, csodálatos életet kívánok minden kedves Klubrádió hallgatóknak. És hosszú és életet kívánok hát, a Klubrádiónak. Szeretném, hogyha örökké élnénk, és hát szoktam magamnak mondani, ennyi-ennyiba, de nagy baj van, mert nem élhetsz örökké. Lehet, hogy egyébként van élet a mostani földi lét után is, de valahogy egy kicsit azért aggódom, mert merném azt mondani, hogy ez az élettán még egyszer pontosan ugyanígy nem születhet meg. És lehet, hogy ez az utolsó életünk, ne ajánlj fel senkinek. Ez ítélet, mindegy, hogy akarod vagy nem. Ez most egy vers? Igen, ez egy versemből egy részlet, és azt is hozzáteszem, hogy az a verses estreimnek a címe, hogy ne szégyeld, hogy van lelked. Mert ez egy nagyon nagy divat, hogy mindent szégyellünk, mi csak a pénzről beszélünk, a hatalomról. Nekem sajnálatra méltó, amikor valakinek 9-10 pozíciója van. Sajnos nekem is van egy pár, de azért már elég öreg is vagyok. De ennek főleg ilyen sportfunkciók, nem? Ahogy így nézegettem a küzdősportot. Jöjjön minden, igen. Én azt gondolom, hogy egy életút alatt nagyon sok minden történik az emberrel, és mindannyian nagyon sok dologra vagyunk hivatottak. De azt azért hozzá kell tennem, hogy ilyen felesleges pozíciókra nem hinném, hogy nagyon-nagyon nagy szükség van. Ebben a Kristófnak igaza van, finoman fogalmazott, hogy ezt mindenki döntse el szerintem maga, hogy mire van szüksége. Önnek mire van szüksége, arra kíváncsi vagyok, mert van a sport, amit meg volt, amit nagyon keményen űzött, birkózó volt, és még mindig a birkózó szövetségben aktívan részt vesz. És ez nem csak egy életforma, ami legalábbis úgy látjuk, sok esztendő volt, amióta élsportolókkal is sokat volt alkalmunk beszélgetni akár ebben a műsorban, hanem biztos egyfajta karakter kérdése is. Nagyon érdekes találkozás nálam a zene és a sport. 1969-től elkezdtem zenével foglalkozni, és tulajdonképpen azért is maradt meg valahol az a 70-es, 75 közötti hangzásvilágom, mert én 1975-ben kiszálltam onnét, és tulajdonképpen jött a moszkvai olimpia, majd jött a következő, és hát ugye atlantai olimpia után kiszálltam magából a birkózásból. De ott volt ezeken az olimpiákon? Ezeken ott voltam, és sőt, még voltam birkózó kapitány is, vezetőedző is voltam, és hát ezek jó dolgok voltak, tehát valamilyen áldozatot kellett hoznom, a kettő együtt megfért, de nagyon magas szinten mindig az egyiket egy kicsit pihentetni kellett, és hát ugye egyszer lepihent a zene, csak belegondolok, hogy a 70-es években már kétszer nyertünk zenekari fesztivált az akkori Meteor együttessel, majd a későbbiekben, mikor abba hagytam, beálltam a sorba, és ott is megtettem a magamét, szürke hétköznapok, küzdelmes évek, a sportra tette fel az életed. Jó, hogy mondta ezt, a 70-es éveknél megmaradt a zenei világa, mert nem tetszett a dal a szövege meg különösen, de nem egészen értettem, hogy mi is van ezzel, mint hogyha visszaszaladtunk volna az időbe, de akkor kérdés nélkül is megadta a választ. Igen, nekem nagyon egyszerű szüleim voltak, édesanyám, édesapám. Egy nagyon fontos dologra megtanítottak. A szeretetre. Megtanítottak, hogy hogy kell szeretni. Várjon egy picit, van olyan gyerek, akit nem erre tanítanak a szülei? Legalább jó pár éves koráig. Én azt gondolom, hogy többségük szeretnének szeretetet tanítani, csak nem elég a szeretetet mondani, a szeretetet éreztetni kell. A szeretetet a hétköznapokban meg kell élni, annak át kell menni, mert ahogy szeretnek minket a szüleink, úgy szeretünk tovább a gyermekemet, és a gyermekem úgy szereti az ő gyermeket, és én úgy szeretem az unokáimat. És magát hogy szerették? Fú, engem nagyon. Ez mit jelentett akkor? Hát ez, én komolyan mondom, én most ez olyan nevetségesen hangzik, hogy én egy nagyon szerencsés ember vagyok, de én tényleg azt mondhatom, nekem nem nagyon vannak haragosaim, legalábbis én nem tudok róluk. Tehát nekem ebben a földi De ilyen érben... ember nincsen. Ott valami gyanús, ha az embert valaki... Nem, én a földi létben nincs annyi idő, hogy gyűlöljünk és haragudjunk. Tehát én azért vagyok óvatos a politikával is. Persze vannak gondolataim, vannak elméletek, amikkel egyetértek. De ha megengeditek, ha belefér egy perces vers, abszolút, persze. Akkor én elmondanék egy versemet, ami egyébként az új lemezemen jelenik meg, és a Dinamit énekese Kálmán György énekli. Ez egy rokkos dal, de itt most egy vers lesz, hogy én hogy gondolkodom Magyarországról. A magyarság keresztje. A magyar nép megvívt a rég. Nekünk már nem kell a vér.
Lássuk be végleg, hogy gyűlölni vétek, az utókor eszi meg a mérget. Harcolsz a vélt hazug ellen. Miért küzdesz? A gyarló megvet. Ez a föld már megázott vérben. Az utókornak legyen végre béke. Hamis az igazság, mindig más, új cél vár a békesség útján. A feltépet sebeket gyógyítsuk meg, az elveszett lelkeket találjuk meg. Keresd a szót, sugárazz jót, méltón a múltadhoz szólj. Nincs harag, csak békesség. A megélt múlt a magyaroké. A magyar igazság legbelül él. Én azt gondolom, hogy nem kell hősként rohanni zászlóval a hátunkon. Nem kell hőzöngni, nem kell keménykedni. Tenni kell keményen a szürke hétköznapokban, és attól magyarok leszünk. Én azt hiszem, hogy 26 világversenyen... Hát meg németek, meg svédek, meg... Vettem fel a címeres meszt, és én azt hiszem, legyen ez elég bizonyíték. De amit mondasz, ez szinte mindenkire igaz lehet, nem? Ez az egész világra, hogy hát igen, csak nálunk van ez a legnagyobb magyarkodás most, hogyha kimondjuk, akkor mintha bűnt követnénk el, hogy... Igen, és jó dolog, hogy magyarok vagyunk, tehát én nagyon büszke vagyok, tehát nem véletlenül a következő CD-nek az a címe, hogy maga tudás népe, hogy hát mi magyarok, tehát a legősibb nyelv a miénk, tehát a legkülönlegesebb nép vagyunk, és jó lenne már egy kicsit összeférni, és barátságban. Egyébként jó, hogy mondta a versenyeket, meg az olimpiát, mert tényleg, amikor ott fönt állnak a dicsőségeink, és megszólal a himnusz a magyar zászló alatt, akkor... Azt hiszem, hogy egy emberként dobog itt 10 millió, vagy már nem vagyunk annyian itt Magyarországon ember szíve. Tehát szeretjük mi egymást, csak az a baj, hogy adj pénzt és hatalmat, és meg tudod, kivel állsz szembe. Erre szoktam mondani, drága barátaim, volt valamikor pénzem is, volt hatalmam is. Szerintem most is, mintha normálisnak tűnnék. Tehát valószínűleg nekem nincs olyan nagy szükségem arra, hogy leigázzak bárkit, hogy megalázzak akárkit. Tehát olyan előfordul, hogy érzem azt, hogy esetleg véletlenül valakinek nem vagyok annyira szimpatikus, bőven belefér, akkor én megpróbálom ezt az utat megkerülni, mert átgondolva azt mondom, hogy na ezt az embert, hogy meggyőzzem arról, hogy mi is az én elméletem, ehhez kellene mondjuk egy hét vagy kettő. Vagy egy ember. Ez alatt viszont meg tudnék győzni több ezer embert. Na most inkább a több ezeret választom. Tehát innen ez az én utam. Folytatjuk. Németh Nyiba Sándor a vendégünk, aki író, költő, a birkózásban nagyon szép eredményeket ért el, zenész, és mindent nem is tudott. Oh,
a dalnak a címe az édesanyám, vendégünk Németh Nyiba Sándor zenész. Ahogy hallgatom a dalt, azt feltételezem, hogy már nincs közöttünk az édesanyja. Az édesanyák soha nem halnak, mert mindig itt lesznek köztünk, de valóban a földi létből eltávozott az édesanyám, és valahol ez a dal minden édesanyának egy emléket állít, hogy mennyire fontos is volt mindig az édesanyja szó is maga, az édesanyja. És ha visszagondolok a régmúltra, a döngölt tömésházra, ahol anyám sározta a földet, és öten megszülettünk egy ágyon. Szóval volt ez a bályokház, ugye? A ez egy bályokház, Kenyeri, ez egy kis falu, ezerfős falu. Én ott születtem, és én annyi szeretetet, annyi emberséget, annyi becsületet, annyi tisztességet kaptam, de szoktam mondani, azért annyira tisztességes nem vagyok, hogy akár pap legyek, de már, hogy kikanyarodtam, én istenhívő vagyok, de igazából inkább Istenbe hiszek, tehát nem nagyon hagyom magamat befolyásolni külső tényezőknek, tehát úgy, hogy nekem megmondják, hogy milyen vallást kellene üznem, és melyik vallás a jó. Én szerintem egyfajta vallás van, ami Isten, és azt magunkba kell lejátszani. Ez mindig így volt, vagy ez egy hosszú út volt, míg eljutott ide? Ez azért egy út volt, de valahogy mindig éreztem, hogy azért nekem a csúcs az Isten, és éreztem, hogy a papok sem annyira tiszták és annyira hitelesek. Tehát tisztelet a kivételnek. Tehát vannak nagyon becsületes, nagyon rendes papok, nagyon normális emberek, de sajnos néha az ember csalódik, és akkor azt mondom, hogy őneki nincs joga ahhoz, hogy ő Isten igéjét hirdesse, mert az Isten az egy felsőbb rendű dolog. Tehát én hát dolog, is van Isten ilyen is, meg olyan is. Ez az érdekes, hogy beszélgetünk tulajdonképpen a legfelkültebb dolgokról, és már nem tudom, hajadik csoportot bántjuk meg gyakorlatilag azzal, hogy azt mondod, hogy ezek ilyenek, azok olyanok, aki állást halmoz, a papok azok tisztelt a kivételnek. Szóval, hogy azért miközben ezt mondod, én azt látom, hogy biztosan nagyon sok negatív tapasztalat is kellett, hogy érjen az életben a szeretet, az összetartozás, magyarság, tudat és egyebek mellett. Mert ez érződik ki nekem. Nagyon jól látod, tehát egyébként azért hozzátenném a mély verseim mellett, azért nekem van humorom is, tehát szoktam mondani. Tehát azért volt erre példa, hogy elmentünk Növényi Norbival, megjutottunk mondjuk egy akármilyen rendezvényt. Na menedzsere még mindig, mert valamikor az volt. Elméletileg volt ez a MMA, és mondjuk úgy 2006 világbajnoki címmérkőzést, ott én voltam a menedzsere is, és az edzője is, mert két edző volt, a másik a kis Alex, aki a boxedző volt. Hát én még, mint szabadfogásos birkozó, ugye egy kicsit más, mint a kötött fogás, meg hát a 40 éves barátság, ami a Norbin egyébként látszik is. És, de jól tartja magát, csak kevesen veszik észre. És hát ott elkezdett jópofizni, mert a megnyitón, és akkor mondja, hogy hát itt van Németh Nyiba Sándor barátom, de annyira szeretne beszélni, de higgyetek el, nem fogom odaadni neki a mikrofont, és ez most nagyon ideges lesz ettől, és hát persze a mikrofon eljutott hozzám, mondom, mindenkitől elnézést kérek, ez a fiatal ember, vagyis ez az idős bácsi, Növényi Norbinak adja ki magát, ez a betegsége. És hát, de egyébként én vagyok az orvosa, és az volt a baj, hogy ez volt a Geri, és hitte, hogy én vagyok az orvosa. Tehát Norbi egy nagyon jó ember, nagyon szeretem, és én csak azt mondom, hogy az emberek próbálják meg legalább olyan becsületesek lenni, mint amilyen ő. Én az időt nagyon bírom, nagyon szeretem. Van egy teljesen konkrét aktualitás, egy utazó kiállítása, rocklegendák éppen melyik városban mutatja magát, és a rocklegendáknak a különböző hangszerei, ruhadarabjai. Igen, van egy kiállításunk Czap Józseffel közösen, és tavaly 14 helyen voltunk az ország különböző részein. A múlt héten Pápán vettünk részt egy ilyen kiállításon, amiket mindig én szoktam megnyitni ilyen verses megnyitókkal. Mikor hozza a közönség, akik megnézik, tehát örömmel nézik mondjuk Som Lajosnak a pulóverjét, vagy nem tudom, hogy hát itt az érdekes dolgok vannak, tehát mint mondom, Varga Miklósnak a csizmája, Kalapács Józsinak a nadrágja. És ennek örülnek az emberek, hogy ezt láthatják? Igen, mert történetekkel megszínezzük, ja, és közben szólnak olyan dalok, amiket ezek az emberek szereztek, azért a magyar pop és rock zene azért nagyon tartalmas és nagyon igényes. Azért vannak olyan gitárosaink, mint mondjuk Tátrai Tibor, vagy Szűcs Antal Gábor, vagy
Alap István, aki világszínvonalon gitározik, vagy Fischer László korában, és hát nem sorolnám fel, hogy milyen énekeseink vannak, tehát azért fantasztikus. Én nem is állok neki, mert nincs vége, tehát Viki Dál, Gyula, meg ilyen neveket kiejteni. Ha ezeket a nagy neveket mondja, akkor elégedett a maga sorsával, tehát hova sorolja saját magát? A sportban gyönyörű eredményei voltak, a zenében ugyanazt elmondhatja? Paják Imre az évszázad birkozója következőket mondta: pajtás. Megvan rá bizonyíték. 18 CD-m őrzi a múltat, 8 verses CD-m, 4 színész mondja a verseimet rajta, köztük Benkő Péter is, a legendás színész, vagy Sinkovics Vitai András, Palló Semmi, Maróti Gábor. És én azt hiszem, hogy 40 énekes énekli a dalaimat. Szerintem És akkor, amit elfelejtett, nem mondott, hogy különböző himnuszokat, meg indulókat, meg Kolonisz György emlékére emlékdalt írt, Anna Bajnok volt című dal, tehát zenészek, sportolók mellett is mindig kitalál. 60 sporthimnuszt írtunk, hát most csak az utolsókra, amit emlékszem, Karate világbajnokság dala, Karate Európa bajnokság dala, Skander Európa bajnokság dala, Birkózó Ligának írtunk. És akkor ez szól, amikor van egy-egy bevonulás? Hát, vettem már ezt olyan harcművész bemutatón, ahol tudom én, 10 különböző sportág csinált bemutatókat, és mind a 10 az én zenémre. Most ne, bocsánat, ez rosszul hangzott. A mi zenénkre. Tehát azért ezeket a zenéket nem egyedül csinálom. Tehát Darab István, akivel 12 éve dolgozom együtt, aki egyébként most a Stringler című zenekarával Szátriánikat játszik. Tehát két elmebeteg ember, az egyik a Darab István, a másik én, aki egy ilyen világban elkezdek verses esteket adni, és járom az országot, ő meg elkezd instrumentális zenét játszani, tehát magyarul ének nélkül, és olyan falakat dönget, amikor a másik oldalon szól a lakodalmas, és szól a diszkó, és szól egyéb, és azt mondom, hogy ha magunkban nem teszünk rendet, és mi nem akarunk a magunk lehetőségei szerint valamit csinálni, akkor soha nem lesz jobb a világ. Attól nem lesz jobb, hogy azt várjuk, hogy majd a másik az megoldja. Persze, hogy sokkal nehezebb verseket mondani. De van közönsége? Hát különben azonnal abba hagynám. Hát, igen, hogyha ekkora úttörő, és azt mondja, hogy jobbá kell tenni a világot, akkor 3 embernek is mond verset, remélve, hogy majd a következő már 10 akkor lesz. Most azt mondom, hogy tegnap éppen a volt sportársaimnak mondtam verseket mondjuk Győrben, pedig ez nem volt megtervezve, csak ez lett a vége. De hát ennél jobb végső se legyen akkor. Én azt gondolom, hogy most ez tényleg ilyen nagyon nagy képűen hangzik, de ez az 50 és a 300 között szoktak lenni a verses esteimen. Attól függ, hogy ki hogy szervezi meg. És én azt gondolom, hogy 50 ember is ember, és ahogy az előbb mondtad, hogy 3 is, én 3-nak, sőt, 1-nek is elmondom a verseket, hogyha 1 embert meg tudunk menteni, tegyük meg. Köszönjük szépen. Németh Nyiba Sándor volt a vendégünk, és akkor a kiállítást lehet keresni különböző városokban is. Encs. Encs a következő. Csütörtök este 19 óra. Jó, és a következő lemezét pedig várjuk.